Tisztelt nézők, több mint egy éve dúl a szörnyű háború Ukrajnában, és nem lehet tudni, hogy mikor lesz vége. Az orosz támadás következményei végig söpörtek az egész világon, különböző országok, különböző gazdasági folyamatok nagyon jelentősen érzékelték mindazt, ami bekövetkezett. Sokan úgy is fogalmaznak, hogy tanúi vagyunk egy új világrend kialakulásának, és mindez itt a szomszédunkban valójában a része ennek a folyamatnak. Szakértő kollégánk Domány András a háború kirobbanása 2022. február 24-e után nem olyan sokkal volt stúdiónk vendége, és nagyon részletesen beavatott bennünket, és önöket is, mindabba a történelmi háttérbe, amely kapcsolódik Ukrajnához, meg a térség országaihoz. Azóta nagyon sok minden történt, és a fejleményekről beszélgetünk, hiszen lényegesen átalakította az egyes országok kapcsolatait, hogy ne menjünk tovább, Lengyelország és Ukrajna viszonyát, mindaz, ami zajlik. Lengyelország és Magyarország viszonyát is. És Lengyelország és Magyarország viszonyát is, tehát így tulajdonképpen csapjunk bele szerintem a közepébe. Végül is, ha Ukrajnát tekintjük ilyen szempontból kiinduló pontnak, akkor hogyan változott a térségben a kapcsolatrendszer? Lengyelország, és erről már egy évvel ezelőtt is beszélgettünk, nagyon fontosnak tartja Ukrajna támogatását és a független Ukrajna megvédését, mert számukra ismert történelmi okokból Oroszország a félelmetes ellenfél. És ma is szomszédok tekintettel a kaliningrádi exklávéra, amely tele van zsúfolva rakétákkal, tehát Oroszország és Lengyelország ma is szomszéd. Ezért meglepő bölcsességgel képesek voltak túltenni magukon a lengyel és az ukrán nép történelmében fennálló meglehetősen sötét ellentéteken, ugye mondjuk a épp 80 évvel ezelőtti úgynevezett volhiniai vérengzés történetén és egyebeken, és egy kis szélsőjobboldali csoport kivételével ma mindenki, ellenzék és kormánypárt egyaránt egyetért Lengyelországban azzal, hogy nem ezzel kell foglalkozni, hanem védeni, támogatni kell Ukrajnát. Sőt, ennek az élére álltak, és ugye mind Duda köztársasági elnök, mind Morawiecki miniszterelnök az Európai Unióban és az Egyesült Államokban is az élharcosa Ukrajna támogatásának. Ez rontotta meg a magyar-lengyel viszonyt, mert ők egyszerűen az általuk is orosz barátnak, Putyin támogatónak tekintett magyar politikát nem értik és nem fogadják el. Zárójel, most az ukrán mezőgazdasági export ügyében éppenséggel megint egymásra találtak, mindkét ország, meg még a szlovákok is ugye importtilalmat rendeltek el, itt az ukránok szerintem valóban bizonyos fokig visszaéltek a helyzetükkel, tehát pontosan azzal, hogy őket most mindenki támogatja, valóban rossz minőségű, valóban az Unióban betiltott vegyszereket is tartalmazó árut tömegesen zúdítottak be, és nem Afrikába, Ázsiába, stb., amiről szó volt, hogy a rászoruló országokba, hanem európai eladásra. Ebben most éppen egyetért Magyarország és Lengyelország, de egyébként ez ellentétet okozott. Nem vagyok talán nagyon rossz indulatú, ha azt mondom, hogy azért volt itt a lengyeleknek egy hátsó szándéka is, hogy tudnélik ezzel, hogy ennyire együtt dobog a szíve Joe Biden-től a von der Leyen asszonyon át mindenkivel Ukrajna ügyébe, hát ha nem annyira piszkálják őket az igazságszolgáltatás függetlenségének veszélyeztetése, meg egyéb ilyen demokrácia leépítési ügyekben, amelyekben ugye ellenük is folyik ugyanolyan kötelezettségszegési eljárás, mint velünk szemben, és ugyanúgy nem kapják meg a helyreállítási alapból a néhány 10 milliárd eurójukat,
ahogy mi nem kapjuk meg. Bíztak abban, hogy ez a nagy pozitívum elhomályosítja ezeket a negatívumokat, nem sikerült. Tehát egyelőre azért azok az eljárások folynak, azért az Unió továbbra is ragaszkodik az igazságszolgáltatás függetlenségéhez, és nem adja oda egyelőre a pénzt, de ettől függetlenül mondom, Ukrajna támogatása az alapvető kérdés. Egyébként mondjuk a megtámadott Ukrajna és a jelenlegi lengyel vezetés, a Jog és Igazság pártja politikai platformja az rokonítható? Tudja valaki, hogy mi a platformja a Népszolgája nevű Zelenszkij pártnak? 19-ben megnyerték fényesen a választásokat, valószínűleg azért, mert minden addig itt már utált a nép, jöjjenek ezek az új, friss emberek, és abban a majdnem három évben, ami a háború kitöréséig eltelt, hát olyan nagyon sokat nem bizonyítottak, és Zelenszkij majdnem, hogy bukásra állt. Most természetesen sikerült egyrészt a valóban nagyon tisztességesen, bátran viselkedett. Hát megtette volna, hogy Janukovics csak a népharag elől úgy elhúzta a csíkot, hogy azóta se látják nyomát, még az oroszok sem merték visszavinni, vagy megpróbálni visszavinni a meghódított ukrán területekre. Zelenszkij vállalta a veszélyt, tisztességgel viselkedik, stb. Most az egész világ neki szurkol, de 22. januárjában nem állt olyan nagyon jól. Én nem tudom, hogy a Népszolgája nevű pártnak igazából mi az ideológiája, azon kívül, hogy nem kell se Poroshenko, se Janukovics, se a korábbiak, egyik se, de valószínűleg azért nem annyira jobboldali nacionalisták, nem, főleg nem annyira keresztény, álcával zajlik ez az egész. De ez most mindegy is, mert a lengyel ellenzék is támogatja Ukrajnát. Ebben nincs különbség kormány és ellenzék között. Még a szélső jobboldali ellenzék is, amely egyébként, amelynek egy része hajlandó ukrán ellenességre, az is most egy kicsit visszafogja magát, egy még szélsőségesebb csoportot leszámítva. Tehát akkor tulajdonképpen Lengyelországban ugye ilyen szempontból ez az Ukrajna kérdés, illetve mindaz, ami hozzá kapcsolódik akár belpolitikában, akár külpolitikában, az leválasztódik minden egyébről. Igen. Mi a helyzet? Voltak gazdatüntetések, de a gazdatüntetések tényleg nem szorosan, vagy szóval nem politikaiak voltak, hanem nem tudjuk eladni a búzánkat, nem tudjuk hova raktározni, mert tele vannak a magtárak, stb. Tehát ezek ilyen érdekvédelmi tüntetések voltak, amelyekre válaszolt az importtilalom. De egyébként igen, hogy mennyire furcsán tud minden mindennel összefüggni, ennek ürügyén felújították a 13 évvel ezelőtti Szmolenszki repülőszerencsétlenség merénylet mítoszát, mert ma a lengyel közvélemény végképp minden gonoszságot hajlandó elhinni Putyinról, és azt az egyébként minden állítás ellenére megalapozatlan, bizonyítatlan, és a logikával is ellentétes állítást, hogy tudnék Lech Kaczynski köztársasági elnök és kísérete összesen 96 ember merénylet következtében vesztette életét a Szmolenszki repülőtérnél 2010. április 10-én. Ezt most újra felújították, újra bedobták, hogy nyomozást kell indítani, stb. Az életben maradt ikertestvér, aki ma a nagyobbik kormánypárt elnöke, Jaroszláv Kaczynski, ugye ezt most az őszi választások előtti nekifutásként, és arra tekintettel, hogy az akkori miniszterelnököt, Tuskot, aki ma a legfontosabb ellenzéki vezető és a legnagyobb ellenzéki párt vezére, és ha az ellenzék győzni tudna, majd erre még nyilván kitérünk, hogy erre mennyi esély van, akkor ő lenne az esélyes miniszterelnök jelölt,
Szóval itt most őt nagyon gyorsan meg kell vádolni azzal, hogy ő tehet a repülőgép lezuhanásáról, sőt, ő esküdött össze Putyinnal, aki akkor éppen miniszterelnök volt, hogy meggyilkolják Lech Kaczynszkit, és ezt most szépen felújították, már vasárnap a krakkói érsek is meggyilkolt hazafiakról prédikált, ugye Lengyelországban van annak jelentősége, hogy miről prédikál a krakkói érsek, szóval minden mindennel összefügg. És ilyen formán akár összefügg ez a történet, már mint annak a repülőgép lezuhanásnak és szörnyű ember áldozatnak a története egy média történettel is Lengyelországban, hiszen egy kereskedelmi tévé, ugye, amely mostanában kivívta a hatalom ellenszenvét, az annak idején már piszkálta ezt a dolgot, hogyne. Nem? Itt a TVN nevű közvetett amerikai tulajdonú tévéről van szó, amely egy országos földi sugárzással és műholddal is vehető adó, és a Discovery, amely most egyesült ugye a Warnerrel, tehát egy nagy-nagy amerikai konglomerátumnak a része, a közvetlen tulajdonos Hollandiában van beegyezve, de amerikai. Ezt a tévét egy törvénnyel szabályosan be akarták tiltani, azon a címen, hogy hirtelen kitalálták, hogy Európai Unión kívüli tulajdonosa nem lehet Lengyelországban működő média társaságnak. Ő tehát végső tulajdonosa, mert mondom, a közvetlen tulajdonosa, ennek is hollandiai, de ugye a végső tulajdonos. Ez eddig nem volt baj, most hirtelen kitalálták, hogy baj. Nagyon átlátszó dolog, de hát csak Duda elnök ezt megvétózta, mert az amerikaiak iszonyú nyomást tettek rá, már Trump idején is, teszem hozzá, Biden meg pláne, és ha ez nem egy televízió lenne, akkor megnevezném azt a testrészét, amelyet megszorongattak. Andrzej Duda pedig még csak 53 éves lesz 25-ben, amikor a második és emiatt utolsó ciklusa lejár. Ő azért nagyon szeretne még 53 éves korában is valami lenni. Látja, hogy mi történt a posztszocialista, ha szabad így mondani, Alekszandr Kvasnyevszkivel, aki 41 és 51 éves kora között 10 évig volt köztársasági elnök, 2005-ben járt le, tehát akkor volt 51 éves, akkor kiszámítható, hogy ma 69, és 18 éve nem tud magával mit kezdeni. A Duda elnök egyébként is úgy tűnik, hogy azért alkalmasint nem feltétlenül fúj egy követ a pártjával, illetve a miniszterelnökkel, hát, nem? Miklós, igazából egy követ fúj, tehát ő ideológiailag, világnézetileg, eszmeileg ugyanoda tartozik. Akkor hol? Csak rész megpróbál önálló arculatot kialakítani, megpróbál szembeszállni a koalíció kisebbik pártjával, az igazságügyi miniszter és legfőbb ügyész Zbigniew Szobro által vezetett Szolidáris Lengyelországgal, amely egyébként tüske a Kaczynszki körme alatt is, csak nem tudja kirúgni a kormányból, mert 20 képviselője van a parlamentben. Hát már ma is tulajdonképpen nincs többségük, csak néhány megvásárolt ellenzéki és független segítségével tudják megszavaztatni, amit meg akarnak szavaztatni, mert szó szerint véve a 460 képviselőből már ma is csak 228 az övék, pedig 231 kéne. De ezt még valahogy meg tudják oldani. 20 elvesző szavazatot nem tudnak megoldani. Na most ezért időnként Duda szembe megy Szobróékkal, ezt Kaczynszki olyan nagyon nem bánja. Van, amit bán, mert volt több olyan törvényjavaslat, amelyet megvétózott Duda elnök, amit Kaczynszki nagyon is bánt, de ez nem azért van, mert ő valami mást képviselne eszmeileg, hanem azért, mert próbál önálló arculatot kialakítani, próbál sakkozni,
taktikázni, és ebben időnként pozitív lépések is történnek. Az egyik cikkedben, a HVG-ben írtál arról, hogy az igazságügyi változások ügyében ugye a bírói függetlenség mellett igyekszik letenni a garast, nem? Van, amiben igen. Ugyanakkor viszont, amikor lehetősége lett volna, hogy nem vitatott státuszú bírót nevezzen ki fontos tisztségbe, akkor nem élt ezzel, és vitatott státuszú bírót nevezett ki. A vitatott státusz egyébként azt jelenti, hogy miután 18-ban átalakították a bírói kinevezésekre és előléptetésekre javaslatot tevő országos bírósági tanácsot, amely korábban többségében a bírói kar által választott tagokból állt, és ezt átalakították úgy, hogy a többsége a parlamenti többség által választott tagokból álljon, vagyis politikai színezetűvé vált ez a testület. Ezért nagyon sokan minden olyan bírót illegitimnek tartanak, akit 18 óta ennek a testületnek az ajánlására nevezett ki a köztársasági elnök. Most ezt például Duda elnök nem hajlandó tudomásul venni, a legfelsőbb bíróság elnökévé is olyan bírót nevezett ki, aki ilyen értelemben vitatott státuszú, meg más fontos tisztségekbe is, és ez lassan megbénítja a teljes igazságszolgáltatást, mert egyre gyakrabban fordul elő, bírák egymással nem hajlandók együtt ítélkezni, tehát ugye a bíróságok gyakran 3 vagy 5 fős tanácsokban működnek, és megbénulnak, mert az egyik bíró nem hajlandó a másikkal együtt, erre a főbírónő fegyelmit indít az ellen, aki nem hajlandó, de ettől még nem lesz hajlandó, és szóval egyre ezek időnként ilyen tragikomikus történetek, csak éppen megbénul az igazságszolgáltatás, elítélnek egy gyilkost, tehát a ügy maga abszolút nem politikai, közönséges bűncselekmény, de a fellebbviteli bíró megsemmisíti az elsőfokú ítéletet, mert szerinte azt olyan bíró hozta, aki illegitim. És akkor szabadlábra kerül a gyilkos. Szóval ez egy kész őrület, és ebben Duda elnök nem a alkotmányosság oldalán áll. Szóval mindebből azért legalábbis jól érzékelhető, hogy a lengyel belpolitikának adott esetben még akár jól is jön egy közös platform Ukrajna esetében, illetve talán ennél még messzebb is mutatnak a szálak, hiszen úgy tűnik legalábbis, hogy a külpolitikai kapcsolataikban, a manőverezésben, az ország stratégiai pozícionálásában új fejezett, nyílt. Tehát ennyiben mindenképp sikeres volt a próbálkozás, hogy ugyan, mint mondtam, a bíróságok meg egyéb ügyekben az eljárások nem szűntek meg, de azért Morawiecki miniszterelnököt egészen másképp fogadják, és egészen másképp, mint Orbán Viktort. Arról nem beszélve, hogy egy éven belül 2-szer járt ott Biden, amerikai elnök, ami hát nem is tudom, hogy van-e ország, amelyben egy éven belül 2-szer járt. Tehát igen. Tehát az ország tekintélyes, a többi. Egy érdekes motivum volt, aminap láttam egy washingtoni sajtótájékoztatóját, vagy beszélgetését az Atlantic Council-ban a lengyel miniszterelnöknek, és abból is az volt érzékelhető, hogy Lengyelország azt a fajta vezető szerepet de facto igyekszik betölteni, amely hát a történelemben már törekvésként megjelent, de az utóbbi időben azért beleolvadt ilyen visegrádi együttműködésbe, meg egyéb különböző érdekszövetségekbe. Most viszont visszatérnek a Romániával gyümölcsözőnek ígérkező kapcsolatokhoz, szóval mi van itt? Ők ugye 38 millióan vannak, zárójel, már egy icipicivel kevesebben, mert fogy a lengyelség is, a rendkívül drasztikus abortusztilalom ellenére 2022-ben olyan kevés gyerek született,
mint a második világháború óta még soha. Zárója bezárva. De azért majdnem 38 millióan vannak, ez sokkal több, mint Magyarország, Csehország, Szlovákia együttvéve. Őnekik már a 30-as években is volt ilyen középhatalmi ambíciójuk, ez ma is megvan. Tehát ők azért az Európai Unió legnagyobb országai közé tartoznak, és ennek megfelelő szerepre, befolyásra törekszenek. Romániával pedig megint csak a 30-as évek óta hagyományos a jó kapcsolat, csak sokáig elhanyagolták. Akkor ugye szomszédok is voltak a mai, ma Ukrajnához tartozó Bukovinán keresztül. Tehát most nagy a barátkozás, ugye Románia is az amerikai kapcsolatokban élen jár a katonai fejlesztésben, stb. Tehát van alapja a barátkozásnak. Egyébként még egy pillanatra visszatérek a TVN amerikai televízióra, mert az viszont most még egyszer kihúzta a gyufát azáltal, hogy lement ott egy oknyomozó riportfilm arról, hogy Szent II. János Pál pápa, a lengyel pápa, aki mielőtt 78-ban megválasztották, 14 éven keresztül krakkói érsek volt, ebben az időben ugyanazt csinálta, mint szinte mindenki az egész katolikus egyházban, tudott a gyermekbántalmazási ügyekről, a pedofil ügyekről, és bújtatta, ide-oda rakosgatta a tetteseket, ahelyett, hogy eljárt volna velük, ami egyébként abszolút, ugye Ferenc pápának volt egy olyan elszólása nemrégiben ezzel kapcsolatban, hát igen, akkoriban ez volt a, meg ha valaki véletlenül látta a Spotlight című remek amerikai filmet, amely ugyanennek az amerikai változatáról szólt. Szóval, na most ez, hogy is mondjam, óvatlanság volt. Bármennyire igaz, ami ebben a filmben elhangzott, megszólaltak benne egykori áldozatok is. De felhasználtak olyan titkosszolgálati anyagokat is, amelyek egyébként vitatható hitelességűek, mert olyan a titkosszolgált kezébe került emberek tettek vallomást, akik hát nem tudni, hogy mennyire önként tették. Na mindegy. A lengyel pápa nem csak a szó formális értelmében szent, hanem a lengyel közvélemény jelentős része számára tényleg. Nem azért, mert pápa volt, hanem azért, mert egy ezer éves keresztény országnak egy hihetetlen, aki vissza tud emlékezni 78-ra, mert elég öreg hozzá. Szóval, hogy mit jelentett ez? Magyarán lehet, hogy II. János Pál pápa, azaz Karol Wojtyła, egykori érsek, nyeri meg Kaczyńskinak a választást. Az ellenzék a leghülyébb helyzetbe került, mert egyfelől muszáj kiállni a sajtószabadság mellett, másfelől nem merhet csatlakozni a pápa, az egykori pápa bírálóihoz, és ezért kénytelen tekeregni, van egy lengyel mondás, hogy tekereg, mint az angolna, ugye az ilyen kígyószerű és síkos, szóval nem tudnak mit csinálni. Menetek, tüntetések vannak, megvédjük a pápát. Ott is kormánypropaganda eszközé aljasított közszolgálati televízió reggeltől estig ismétli a pápa egykori beszédeit. Tüntető menetek vannak, keresztekkel és főpapokkal az élükön, hogy megvédjük a pápát. És tehát magyarán, és természetesen ennek a tulajdonosai amerikaiak, de a vezetői és szerkesztői és riporterei lengyelek. Én bevallom, hogy az ő helyükben minimum a választásokig vártam volna ezzel a riportfilmmel, mert nekik tudniuk kellett, hogy mi lesz ebből, de még olyan képtelen őrültségre is sor került, hogy az amerikai varsói nagykövetet,
aki mellesleg Zbigniew Brzezinski egykori híres amerikai nemzetbiztonsági tanácsadónak a fia, Mark Brzezinski. Beidézték, behívatták a lengyel külügyminisztériumba, hogy kifejezzék felháborodásukat. Hát mi köze a nagykövet által képviselt amerikai kormánynak ahhoz, hogy egy amerikai magánvállalat közvetlen tulajdonában álló televízióban milyen riportot sugároznak. De ennek ellenére ezt megtették. És az ellenzéket is vádolják, miközben természetesen az ellenzéki pártoknak sincs semmi közük ahhoz, hogy egy független magántulajdonú televízióban milyen riport megy le. De ez most egy olyan probléma, amelyet jobb lett volna elkerülni, mondom én, opportunista módon. Tehát akkor lehet, hogy áldozatul esik ennek ez a televízió, ezek szerint ebből ezt a következtetést vonom le. Azt nem tudom, hogy mernek-e újra törvényt eszkábálni, és Duda meri-e ezt újra vétózni. De most találtak egy másik csoda a fegyvert. Tudnék, az ottani médiatanácsot, amelyben ugyan egy, azaz egy szál árva ellenzéki jelölt van, de hát csak annyi a dolga, hogy mindig leszavazzák. És most ők indítottak eljárást, és megpróbálnak valami olyan, tehát magyarán nem kell az törvény, törvénysértő volt a műsora, többször megvonjuk az engedélyét. És elég megvonni a földi engedélyt, mert a műholdas hírcsatorna nem tud annyi reklámbevételt produkálni, amiből megélne. És most ezzel próbálkoznak, hogy a törvényben benne van, hogy a nemzeti érdekeket nem sértheti a műsor, és hát aki II. János Pál pápát bántja, az nemzeti érdeket sért, és ennek a médiatanácsnak van egy olyan elnöke, aki önmagáról mondta azt, hogy ő a kormánypártnak a tálibja. Hát ez elég beszédes. Úgyhogy elképzelhető, hogy itt lesz valami, most persze, ha a médiatanács dönt valamit, az ellen lehet bírósághoz fordulni, ha éppen meg nem bénulnak végképp a bíróságok, de szóval minden esetre ez a televízió, amely az egyetlen országosan vehető, tényleg független és tényleg igazat mondó televízió, ez bajba kerülhet. Visszakanyarodva Ukrajnához, illetve a következményekhez, ugye milliós volt az a népesség, amely Lengyelországba menekült, vagy Lengyelországon át menekült máshova. Mi lett ezekkel az emberekkel? Sokan maradtak ott, ugye aki átment rajtuk, mint ahogy rajtunk is sokan, hát az nem érdekes. Sokan ott maradtak, részben nagyon sokan már ott dolgoztak. Engedéllyel vagy feketén, azok csak hazarohantak áthozni a családjukat, de azok már addig is ott voltak. Csak most persze nagyobb lakás kell nekik, a gyereküknek óvoda, iskola kell, egyebek, a feleségüknek, mert ezek többnyire férfiak voltak, állás kell. Ebből vannak nehézségek. Tehát nyilván a szolidaritás nem tart örökké, legalábbis nem azon a hőfokon. Mert egy csomó gyakorlati problémát okoz. Az iskolákban vannak osztályok, ahol ez már gond, hogy annyi ukrán gyerek van, hogy a lengyel gyerekek nem haladnak rendesen a tanulásban, mert és jó, hogy rokonnyelv, gyerek könnyen tanul nyelvet, de azért annyira nem. Tehát igen, vannak ebből nehézségek. Az állam sok pénzt adott azon problémák megoldására, amelyek pénzzel oldhatók meg, de a dolognak ez a szervezési és lélektani oldala itt fennáll, hogy ez a helyzet romlani fog, de azért egyelőre még mindig az alaphelyzet az, hogy pozitív a hozzáállás. Mint ahogy pozitív a hozzáállás a Lengyelországnak a különböző katonai
támogatási elképzelésekhez is. Most egy pillanatra még rezervbe teszem a NATO tagság ügyét, de ugye Lengyelország akár még harci repülőgépeket is szívesen felajánlana. Hozzáteszem, még egy... ott. Fölajánlott azzal együtt, hogy én azt gondoltam magamban, jól lehet nem értek talán ilyen szinten ehhez az ügyhöz, hogy migeket szívesen fölajánlanak és kérnek helyette F-16-osokat. Az most az ukrán szempontból mindegy. Az a lényeg, hogy a német kormány meglepő gyorsasággal ebbe beleegyezett, a migek pedig ugye egykori szovjet gépek, az ukránok, ukrán pilóták ismerik, tehát Lengyelország óriási fegyverkezési kampányba kezdett, mellesleg a dolgot felhasználta arra is, hogy ilyen költségvetésen kívüli alapokat hozzon létre, amelyekre az ellenzék nem lát rá, hogy miből mennyit költenek, és ezt megpróbálják az Unióval is elfogadtatni, de mind harckocsiban, mind légelhárító rendszerekben, minden egyébben az Egyesült Államokkal is óriási üzleteket kötöttek, de Dél-Koreával is például, és nem hogy a NATO által követelt 2%, hanem most már 3% fölé akarnak menni a költségvetésemből a hadügyi költségvetésben. Tehát ők ezt felhasználják arra, hogy Európa egyik katonai hatalmává váljanak, ukrán ürüggyel, de hogy mindenki legyen tisztában. Náluk a NATO-val nincs probléma, ők a finn és svéd csatlakozást is pillanatok alatt jóvá hagyták, nincs ilyen gondjuk. Pedig a finnek és a svédek őket is bírálták. Na most ebben a helyzetben az alapállás az világos, de azért mégiscsak létezik egy lengyel-orosz történelem és egy lengyel-orosz kapcsolat létezik? Tehát valamiképpen a diplomáciai csatornákat, adott esetben politikai valamiket életben tartanak? Minimális. Tehát most Donald Tuskot, aki 2007 és 2014 között volt miniszterelnök, azzal támadják, sőt egy teljesen obskúrus és ordítón alkotmány ellenes, de ettől még a jó ég tudja, hogy lesz-e belőle törvény. Egy olyan vizsgálóbizottságot akarnak létrehozni, amely megvizsgálná, hogy az előző, a 2015 előtti kormányok nem szolgálták-e bűnös módon az orosz érdekeket, és ez a bizottság akár még el is tilthatná a köztisztségektől Tuskot, és ennek a bizottságnak egy hónappal az őszi választások előtt kell közzétennie az első jelentését, és ez a bizottság kizárólag kormánypártiakból fog állni, szóval egy teljes abszurdum, és nem lenne ellene fellebezési lehetőség, tehát teljes képtelenség egy jogállamban, de ettől még lehetséges. 2007-ben még nem volt, még grúz háború se volt, pláne nem volt 2010-es légiszerencsétlenség, pláne nem volt 2014-es Krím meg Donyeck. 2007-ben Tusk azt mondta, hogy hát ez az Oroszország itt van, itt is marad, nem fog eltűnni, valahogy normalizálni kéne a kapcsolatokat, és megpróbálta. Most ezt megpróbálják, elővesznek olyan képeket, hogy ugye Putyin elment 2009-ben a világháború kitörésének 70 éves évfordulóján Gdanskba, ahol kitört a világháború, Danzigba, és mondott egy hozzá képest nagyon normális beszédet. És ma, mint vádat, reggeltől estig a már köztévének nem nevezhető tévé, reggeltől estig vetíti azt a bejátszást, hogy Tusk és Putyin mosolyogva sétált a Szopoti mólón 2009-ben. Micsoda bűnös ez a Tusk, hogy mosolyogva sétált a Putyinnal 2009-ben. Hát, na most már 15 előtt se, és 15 után meg pláne gyakorlatilag nulla külügyminiszteri szintű kapcsolat sincs, nemhogy állam vagy kormányfői szintű. Bizonyos kereskedelmi kapcsolatok persze vannak, és valamennyi még most is van,
De egyébként, és ennyiben pedig igazuk van azoknak, akik azt mondják, hogy akármi lesz ennek a borzalomnak a vége, Oroszország nem fog eltűnni. Akkora ország lesz, amekkora, tehát valamit kezdeni kell vele. De hát ez most egy képtelen helyzet. Nem meghatározó valószínűleg, de nem is lényegtelen, hogy Lengyelországnak úgy általában milyen a viszonya a balti államokkal. Ugye itt errefelé nagyjából nyomon követjük, hogy alakul a lengyel kapcsolat a visegrádi négyeken belül, de ott északabbra, északkelet felé ők hogy politizálnak? Észtország és Lettország nem ügy. Velük soha a lengyel népnek, a lengyel államnak a történelem során soha semmi baja nem volt. Tehát ott sima baráti a kapcsolat. És egyébként ugye hol a magyar légierő, hol a lengyel, stb. Védi a NATO keretében a balti területet. Litvánia nehéz kérdés. A lengyel-litván viszony, ők ugye több száz évig egy államszövetségben éltek, amelyről a lengyelek azt gondolják, hogy nagyszerű dolog volt. A 1569-es Lublini Unió. A litvánok nem így gondolják. Ők úgy gondolják, ne felejtsük el, hogy egy kb. 10-szeres létszámkülönbség van, több mint 10-szeres, a litvánok alig 3 millióan vannak. Már a 19. század vége óta, amikor egyáltalán egy komolyabb litván nemzettudat kialakult, a litvánok úgy gondolják, hogy nekik nem volt jó bót ez a 14. századbeli nagy összeborulás, amikor ugye a Jagelló litván nagyfejedelemhez hozzáadták Nagy Lajos magyar és lengyel király ifjú lánykáját, a később szentéavatott Hedviget, és így akkor még csak personálunióban egyesült a két ország, a litvánok fölvették a kereszténységet. Ugye az akkor Európa egyik legnagyobb országa volt, a mai Belarus és Ukrajna majdnem teljes területe a litván nagyfejedelemséghez tartozott. Ők voltak az utolsó úgymond pogány állam. Na, Jagelló feleségül vette Hedviget, megkeresztelkedett, ugye ilyenkor a nép se tehetett más, mint hogy megkeresztelkedett, stb. 1569-ben pedig szervezetileg is összehozták ezt a szövetséget, ami egy nagyon gyenge hasonlattal valami hasonló volt, mint a kiegyezés utáni osztrák-magyar monarchia, tehát hogy két rész közös uralkodóval, bizonyos közös pontokkal. A litvánok ezt inkább elnyomásnak érzik, és úgy, hogy tulajdonképpen ellengyelesítették őket, a litván nemesség és gyér polgárság ellengyelesedett, a litván egy ilyen elnyomott parasztnyelvé vált. Nagyon sokan a 19.-20. század fordulóján Lengyelországban elcsodálkoztak, hogy van olyan, hogy litvánok, hát igen, ott van, a parasztok időnként valami értetetten nyelven gagyognak, de hát az kit érdekel. Tehát az, hogy 1918-ban Litvánia kikiáltotta a függetlenségét, és nem kivált visszaegyesülni Lengyelországgal, ez sokak számára csapás volt, például a Litvániából származó József Pilsudski marsallnak is, a független Lengyelország atyának, aki ezt nagyon nehezen emésztette meg. És most nem megyek bele abba, hogy ebből milyen konfliktusok voltak a 20-as, 30-as években. De ma ezt felülírja a félelem az orosz agressziótól, tehát ma a litván-lengyel kapcsolat jobb, mint volt, azzal együtt, hogy a litvániai lengyelek körül vannak problémák, ugye a litvániai lengyel párt nem olyan, mint az RMDS Romániában, azért nem olyan, mert ők 90-91-ben körülbelül annyian vannak százalékban, mint a magyarok Romániában. Azért jó a hasonlat. 90-91-ben nem nagyon támogatták a litván függetlenséget, mert ők jobban féltek a helyben lévő litván nacionalizmustól, mint a távoli Moszkvától. Nem beszélve a nyelvrokonságról, a litván nehéz nyelv, nehéz megtanulni, stb. Na most ezt a litvánok nem felejtették el.
hogy a lengyel, az ottani lengyelek nem nagyon voltak oda. Volt a közben eltelt 30 évben, volt időszak, amikor az ottani lengyel párt kormánytag volt, tehát koalíciós párt volt. Volt, amikor ellenzékben volt, most például. De soha nem volt felhőtlen a viszony, és nekik is van egy székelyföldjük, ha szabad így mondani. A Vilnius körüli, maga a város, amely valaha, valljuk be, színlengyel plusz jiddisül beszélő zsidóváros volt, ott litvánok nem nagyon éltek, de ez 1940 óta nagyot változott, de a Vilnius körüli járásban ma is óriási lengyel többség van. És mivel egyébként demokratikus választások zajlanak, tehát a polgármesterek, meg járási előjárók is általában lengyelek. Majd ezeket a lengyel nemzetiségű közigazgatási vezetőket bírságolják meg, ha nem hajlandók levenni a lengyel nyelvű utcanévtáblákat, meg helységnévtáblákat, mert hogy kötelezik őket, hogy vegyék le. Szóval van itt probléma elég. 2010-es baleset után tiszteletük jelül el akartak nevezni egy utcát Lech Kaczyński életét vesztett lengyel köztársasági elnökről. És az lett volna az utca neve, hogy Lehász Kaczyńskis utca. Mire a lengyelek azt mondták, hogyha nem vagytok hajlandók egy lengyel ember nevét lengyel formájába használni, akkor ne nevezzetek el róla utcát. Apróságnak tűnik, de nem az. Egyébként a lengyelek legnagyobb költőjének a vilniuszi szobrán is az áll, hogy Adamas Mickiewiczus. Mert ugye a litván nyelv az olyan, hogy a neveknél ilyen eszeket tesz mindennek a végére. Pedig Mickiewicz se volt litván, litvániai volt. Olyannyira, hogy a mai Lengyelország területén soha nem járt életében. De lengyel volt. Szóval mindebből, amit itt az elmúlt percekben elmondtál, András, érzékelhető, hogy ez a háború, aminek kapcsán ugye elkezdtünk beszélgetni, és nem tudjuk, hogy mikor lesz vége, ez azért nem kristálytiszta helyzetben ért térségországokat, jelentősen változik valójában minden. Mindenki megpróbálja a maga javára alakítani ezeket a viszonyokat, úgyhogy ezután már csak az következik, hogy a fejlemények lesznek, és ezekről... És választások is lesznek. Egyébként ott úgy tisztességesen választanak? Eléggé meg... keverték a választási törvényeket, tehát az utóbbi időben volt egy csomó olyan módosítás, ami szerintem nem tisztességes. Most ebben már sem nincs időnk, hogy belemenjünk a részleteibe, de sok eljárási szabályt változtattak. Én nekem, és ugye a pápa kapcsán beszéltem erről, hogy nekem ma az az érzésem, hogy több esély van a Kaczyńskiék győzelmére, tehát, hogy megtartják a hatalmat. Ráadásul az ellenzék tele van belső ellentétekkel, legyen közös lista, ne legyen, ugyanazt játsszák el, amit itt mi éveken át láttunk, mi nálunk. Én nekem a legfőbb félelmem nem az, hogy Kaczyńskiék győznek. Nekem a legfőbb félelmem az, hogy Kaczyńskiék győznek, de nem eléggé, és a ma minden felmérés szerint harmadik helyen álló fasisztoid szélsőjobbal fognak össze, mert erre van esély. Ez a fasisztoid szélsőjobb, amely vezetőket cserélt, és ma ifjú, 37 és 40 éves, jól öltözött, jóképű, sikeres fiatal vállalkozók állnak az élén, ez ma természetesen leteszi a nagy esküt, hogy ők szóban nem állnak a Kaczyńskiékkal, de hát ilyen nagy esküket már láttunk a politikában, amazok is leteszik a nagy esküt. Ha a hatalom megtartása a tét, akkor semmilyen nagy eskü nem számít, és akkor erősen szélsőjobb irányba. Ugye sajnos a világban sok ilyet látunk. Ugye rászorult a szélsőjobb támogatására a svéd polgári jobboldali kormány,
Ott van Izrael, ahol a koalíciós partnereket én merem zsidófasisztának nevezni, mert szerintem azok. Ott a várható szlovák választás, ki tudja, és a szlovák választás a várható győztese, az elméletileg szocialistának nevezett Fico párt már kormányzott együtt az ottani szélsőjobbal. Ott a várható spanyol választás, ahol nem egyszerűen a szocialisták bukása lehetséges, hanem a néppárt olyan győzelme, hogy a Vox nevű szélsőjobb pártot kénytelenek lesznek bevonni, stb. Stb. Franciaország. Igen, ott is lehet ilyen fordulat. Úgyhogy ez nagyon ijesztő, ennél már jobb lenne, ha a Kaczyńskék úgy győznének, hogy önálló kormányzásra képesek legyenek. De hát ezt nem lehet tudni, azért az sem lehetetlen, hogy az ellenzék győz, és akkor valahogy összekapja magát, és azok, ugye ott is az az alapprobléma, amit nálunk is láttuk, hogy olyan viszonylag új, kisebb ellenzéki pártok, amelyek az egész identitásukat arra alapozták, hogy mindenki rossz, aki addig volt. Jobboldali, baloldali, az mind elrontott mindent, most jövünk mi. Ugye nálunk van egy olyan párt, amelyeknek már a neve is az, hogy lehet más a politika. Hogy aztán lett-e más, főleg számukra az más kérdés. De na most ezeknek rettenetesen nehéz összefogni azokkal, akikkel szemben létrejöttek, miközben ott is hisztérikusan ordítozik az úgynevezett ballib értelmiség, meg ballib média, hogy tessék összefogni, mert különben itt maradnak a nyakunkon a Kaczyńskék. Ennek folytán totálisan kiszámíthatatlan, hogy mi lesz. Akkor maradjunk abban, hogy legkésőbb a választások után ismét tisztelettel és szeretettel várunk. Szívesen.